Advaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda Jai Jai Shri Chaitanya Jaya Nityananda Jai Advaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Ó, pont idő van kezdeni. Oké. Ó, ezt csak felvesszük, de közvetlenül nem látják most. De most megy élőben. Most megy élőben. Oké. Hare Krishna, dear devotees. Hare Krishna, kedves bakták. We're presenting this on a different channel. Ezt egy másik csatornán sugározzuk. On mi a neved? Lila Sukha. On Lila Sukha Prabhu's channel. Lila Sukha Prabhu csatornáján. This is what happens when you get old. Ez történik, ha megöregszel. And today was very nice. I got in hand the first volume of Russian Vilap Kusumanjali. Ma nagyon jó volt, megkaptam az orosz Vilap Kusumanjali első kötetét. So, yeah, that was... Russian devotees are very, very good at keeping up with the publications of the English and English books. Az orosz bakták nagyon jók abban, hogy lépést tartsanak az angol könyvek kiadásával. The quality is not the same. A minőség nem ugyanolyan. The price is not the same. Az ára sem ugyanolyan. But anyway, it's there. De ott van. Yes, we should have stood up to receive Chaitanya Charitamrita. Föl kellett volna, hogy álljunk, hogy fogadjuk a Chaitanya Charitamritát. I'm a bit out of practice. Kijöttem a gyakorlatból. So rarely. Did I give a class since India? Adtam el leckét India óta? Yeah. Which one is it? 51? 51. Huh? 51. No, Gauranga Bolite Habir. Okay. Someone's got a pair of kartals. No, I know I have kartals, but someone else playing kartals. So. It's fun. Okay, who knows the song? Ki ismeri a dalt? Not bad. Others should look it up. Többiek csak keressék ki. When you chant the name of Chaitanya Mahaprabhu, then the hair should stand on end. Amikor Chaitanya Mahaprabhu neveit énekeljük, akkor kellene, hogy a szőrszálaink énekeljenek, hogy útbőrözzünk. Tears come from the eyes. Könnyek folyjanak a szemünkből.
Gauranga bo Lite habe Pulaka sharira Hari Hari Bolitena Jane Babe Nira Gauranga po Lite have Pulaka sharira Hari Hari Bolitena Jane Babenira Hare Kabir Nitai Chandir Karuna Hoibe Then what happens? Samsara Bhaksana Pura Habe Shayacha Riyahabe Shudahabe Mana Kabe Haba Herabo Shivrindavana Ruparagu Natapabe Hoibe Akute Kabihama Bujabose Ugala Piriti Ruparagu Natapade Rahu Mora Asha Pratana Koro Yeshada Narotamo Dasha
Gaurangavo Lipe Habe Tulakashari Kavi Hava Bhujavashi Sudhala Riti Gaurangavo Lite Habe Tulakashari Hari Hari Bolite Nayane Babe Mira Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jai Radhe, Jai Jai Shyam, Jai Jai Shri Vrindavan Dham, Pavana Radha, Tirunam, Pavana Shri Vrindavan Dham. Jai Srila Prabhupada ki Jai. Om Vishnupada Paramahamsa Parivicharya Sutir Sat Shri Srimad Ave Charanarvinda Bhaktivedanta Goswami Maharaj Srila Prabhupada ki Jai. Sri Sri Radha Shyamasundar ki Jai. Gaura Bhaktivinoda ki Jai. Jai Nitai Gaura Premanandi Hari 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 Om. Now this is today's verse. We're in the 18th chapter of Madhya Lila. Ez a mai vers, a Madhya Lila 18. fejezeténél járunk. And this is Chaitanya Mahaprabhu's visit in Vrindavan. Az Úr Sri Chaitanya Mahaprabhu Sri Vrindavanba látogat. Although Chaitanya had wanted to visit Vrindavan from the moment that he received initiation by Madhavendra Puri, by Ishvara Puri, excuse me. Bár az Úr Chaitanya azóta akart Vrindavanba nem menni, hogy avatást kapott Ishvara Puritól. At that time, the
ecstasy, love of God had surfaced in him. De akkoriban az Isten szeretet extázisa megnyilvánult benne. Anyway, here we're talking about Supreme Personality of Godhead. És mi itt az Istenség legfelsőbb személyiségéről beszélünk. So, he's the source of all devotional moods. Ő minden odaadó hangulat forrása. And it's very hard to sort of, when you say that ecstatic devotion awakened in Lord Chaitanya. Ez nagyon nehéz így ezt mondani, hogy az extatikus odaadás felébredt az Úr Chaitanyában. Srila Goswami says that this bhakti is nityasiddha. It is always perfect and it's residing within devotees' hearts. Srila Rupa Goswami azt mondja, hogy a bhakti nityasiddha, mindig tökéletes, és mindig ott lakozik a bakta szívében. So kriti sadhya bhavet sadhya. By the practice of devotional service, one aspires to awaken this ecstasy. És az odaadó szolgálat gyakorlása által az ember arra törekszik, hogy fölébressze ezt az extázist. That's what the definition of sadhana is. Ez a sadhana definíciója. So a sadhaka is someone who really wants to awaken love of God. Egy szadaka egy olyan személy, aki igazán föl akarja ébreszteni az Isten szeretetet. Bhaktivinoda Thakur makes this interesting statement. Bhaktivinoda Thakur egy érdekes kijelentést tesz. That sometimes devotees practice devotion, but they're not very serious about awakening this bhava bhakti. Hogy a bakták néha gyakorolják az odaadást, de nem nagyon komolyak azzal kapcsolatban, hogy fölébresszék a bhava bhaktit. So it doesn't happen. És ezért nem történik meg. And then they're very disappointed. És akkor csalódottak lesznek. But that is one thing that one should be very eager for. De ez egy olyan dolog, amire nagyon mohónak kell lennünk. As the intermediary or intermediate or very significant step towards full-blown love of God. Mert ez egy köztes, de nagyon jelentős lépés a teljes Isten szeretethez. And we're here to go forward. És azért vagyunk itt, hogy előre haladjunk. But it's not that this bhava bhakti or prema bhakti in all of its stages is not already in Chaitanya Mahaprabhu. De nincs szó arról, hogy ez a bhava bhakti, vagy akár a prema bhakti minden egyes szintje ne lenne már eleve jelen az Úr Chaitanya Mahaprabhuban. But it's in a full-blown condition. De most arra egy ilyen teljesen kivirágzott állapotba kerül. But it's apparently subdued. Tehát ebben van, és akkor látszólag el van nyomva. By his internal potency. Belső energiája által. So that he can play the role of a Vaishnava. Azért, hogy egy Vaishnava szerepét játszhassa. And here there is no specific sadhana that we see Chaitanya Mahaprabhu practicing. És nem igazán látjuk, hogy egy bizonyos sadhanát gyakorolna az Úr Chaitanya. But just by the mercy of Ishvara Puri, by his association, that has come to light. Hanem csak a Ishvara Puri kegyéből, az ő társasága által ez előtérbe került. That's what initiation is about. Erről szól az avatás. And of course, one of the angas of devotional service
Persze az odaadó szolgálat egyik angája is to live in Vrindavan. az az, hogy Vrindavanban éljünk. So immediately Chaitanya Mahaprabhu set off for Vrindavan. Úgyhogy Chaitanya Mahaprabhu azonnal elindult Vrindavanba. Sukirtinanu smityuk kramena manasam niyoja tishta braje. So that one should live in Braj. Tishta Brajét, Brajában kell élnünk. Anugami jananugami. So this is Upadesha Saram, this is the essence of all instruction. Ez minden tanításnak a lényege. Rupa Goswami gives the standard practices of regulated devotion. Rupa Goswami megadja a szabályozott odaadás standard gyakorlatait. Shravanam, Kirtanam, Smaranam, and then that also means the other 6. Shravanam, Kirtanam, Smaranam, és ebben benne van a másik 6 But is. then he adds living in Vrindavan and following a resident of Vrindavan. De aztán hozzáadja, hogy Vrindavanban élni és követni Vrindavan egyik lakóját. So then Chaitanya Mahaprabhu wanted to go to Vrindavan, but some celestial voice told him that this wasn't the time. És akkor az Úr Chaitanya Mahaprabhu el akart menni Vrindavanba, de egy mennyei hang azt mondta neki, hogy most nincs itt az ideje. Lord Chaitanya then went later. És akkor az Úr Chaitanya később ment. He tried again when he went through Ramaki and went up the Ganga and met Rupa and Sanatana Goswami. Aztán újra megpróbálta, amikor áthaladt Ramakélin a Ganges mentén, és találkozott Rupa és Sanatana Goswamikkal. We went to Ramakeli this year or last year? Last year. This year. We went to Ramakeli this year. Idén elmentünk Ramakélibe. Really wonderful place. Nagyon csodálatos hely. If devotees want to know what India looked like, this is it. Hogyha a bakták tudni akarják, hogy nézett ki India régen, akkor ez az a hely. And one thing is that there's only mango trees there. Egy dolog, hogy ott csak mangófák vannak. This is the state of Malda, and it's very famous for mangoes. Ez az állam, ez nagyon híres a mangóról. I mean, only mangoes, there's nothing else. Csak mangó, nincs semmi más. Inside people's gardens, outside, everywhere is just mangoes. Az emberek kertjében kívül mindenhol csak mangók vannak. Now we're coming to the end of mango season. Most ér véget a mangó szezon. But May, June, good time to be there. Egy májusban, júniusban jó dolog ott lenni. So this time when he went to Ramakeli, which was the capital of Nawab Hussain Shah, és akkor, amikor elment Ramakélibe, ami Nawab Hussain Shahnak a fővárosa volt. oh yeah, that's what I was going to say. When you go there, the place is full of lakes. És amit mondani akartam, hogy amikor odaérsz, a hely tele van tavakkal. Medium lakes, small lakes everywhere. Közepesek, kicsik, de mindenhol tavak vannak. When I was going with one local devotee, he says one Maharaj said that these are the lakes that Lord Chaitanya's followers dug out. Körbe mentem egy baktával, és azt mondta, hogy egy Maharaj azt mondta, hogy ezeket a tavakat az Úr Chaitanya követői ásták. Because everyone wanted to take the dust of his feet. Mert mindenki meg akarta szerezni a lótuszlába porát. I told him that was nonsense. Mondtam neki, hogy ez hülyeség. Because the lakes are all over the place, and Lord Chaitanya wasn't like, going like this. He was walking on a road, and the road was in pretty good shape right now.
Mert hogy az Úr Csaitanya egyenesen haladt az úton, és a tavak pedig mindenfelé mentek, ő meg nem cikcakozott így ide-oda. But still, wherever he went, people were taking the dust from his feet and they were making holes in the road. Minden esetre akárhova ment, az emberek próbálták megszerezni a lábának a porát, és akkor lukak keretkeztek az útban. And Sanatana Goswami at that time advised Lord Chaitanya that it's not really right to go with so many people to Vrindavan. És akkor Sanatana Goswami azt javasolta az Úr Chaitanyának, azt tanácsolta, hogy nem igazán helyes ennyi emberrel menni Vrindavanba. If you want to go to Vrindavan, then you should just go with one or two devotees. Hogyha el akarsz menni Vrindavanba, akkor csak egy-két baktával menj. So Lord Chaitanya then went back to Puri. És akkor az Úr Chaitanya visszament Puriba. That's the second time that he was unsuccessful going to Vrindavan. Ez volt a második alkalom, hogy sikertelenül indult el Vrindavanba. Then the third time, then this is the third time. És harmadjára, ez a harmadik alkalom. And he went for Kartik. Elment Kartikra. And then here we're in the month of Magh. Tehát Kartikkor indult, és most Mága hónapban vagyunk. Which is January, February. Ami január-február. And Kartik is the month of October, November. És Kartik pedig októberben, novemberben van. So Lord Chaitanya was there 2 months. Szóval 2 hónapig volt ott az Úr Chaitanya. And then here we're reading of a certain event that inspired him to leave. És itt egy olyan eseményről olvasunk, ami arra inspirálta, hogy elmenjen. Even though he didn't want to. Bár nem akart. Even though he didn't want to. And so it's interesting to note this ingredient of or limb of bhakti, which is to reside in Vrindavan. Érdekes hogy gondolkozni erről a bhaktinak, erről az ágáról, ami az, hogy Vrindavanban lakjunk. Chaitanya Mahaprabhu only stayed 2 months. Az Úr Chaitanya Mahaprabhu csak 2 hónapig volt ott. Then he was living either in Puri or Navadvip. Aztán vagy Puriban, vagy Navadvipben lakott. And what to speak of his associates? Nem is beszélve a társairól. Srila Goswami. Srila Goswami. This is Lalita Devi. Ő Lalita Devi. Never went to Vrindavan. Soha nem ment el Vrindavanba. Ramananda Roy is Vishaka, never went to Vrindavan. Ramananda Roy, ő Vishaka, és soha nem volt Vrindavanban. And there's a whole list of his eternally liberated associates who never went to Vrindavan. És az örökké felszabadult társainak egy egész sora soha nem ment Vrindavanba. So how do you then go to Vrindavan and not be in Vrindavan? Hogy lehet elmenni Vrindavanba és nem ott lenni? So whenever acharyas speak about this Tishta Brajeta, living in Vrindavan, bármikor is beszélnek az ácsáryak erről a Tishtam Brajetáról, vagyis arról, hogy Vrindavanban éljünk. They always give a qualifier that if you can't physically live, then mentally you should live. Akkor mindig ad annak egy minőségjelzőt, hogyha nem tudsz ott élni fizikailag, akkor élj ott az elmédben. On the other hand, if you're living physically in Vrindavan, but you're mentally not there, then you're also not in Vrindavan. És ugyanakkor, hogyha fizikálisan Vrindavanban élsz, de mentálisan nem vagy ott, akkor megint nem élsz Vrindavanban. So these were the associates of Lord Chaitanya who their presence actually made Vrindavan what it was. Szóval az Úr Chaitanya társainak a jelenléte tette Vrindavant azzá, ami volt. Oops, I forgot. Oh, ear recording. And there's an audio to the recording. Okay, maybe you can let me have that after. And but one feature
of their not physically living in Vrindavan. De az egyik része annak, hogy nem él valaki fizikailag Vrindavanban, is that Chaitanya Mahaprabhu's mood was that of separation from Krishna and from Vrindavan. Szóval az egyik aspektusa, hogy az Úr Chaitanya hangulata az a Vrindavantól és Krishnától való elkülönülés hangulata volt. So, in the mind living in and physically not being there. Szóval megint, hogy elmében ott van, és fizikálisan nincs ott. It's something that we also need to practice wherever it is that we are. Ez egy olyan dolog, amit nekünk is gyakorolnunk kell, bárhol is legyünk. And how are you mentally in Vrindavan? Well, you hear about Krishna very, very regularly. Nityam Bhagavata Sevaya. És hogy lehet mentálisan Vrindavanban lenni? Úgy, hogy rendszeresen hallunk Krishnáról, Nityam Bhagavata Sevaya. Nagyon rendszeresen. Azt a ventilátort beindíthatjuk, anélkül, hogy túl sok problémát okozna. Ez jó. Now let's read today's verse. Olvassuk el a mai verset. Again, circumstance obliges Lord Chaitanya to leave Vrindavan. Megint a körülmények arra kényszerítik az Úr Chaitanyát, hogy elhagyja Vrindavant, hogy arra kötelezik. Udvigya haila prana sahitena pari. Prabhurari agyahaya se shiradari. Udvigna haila prana sahitena pari. Prabhurari agyahaya se shiradari. Udvigna, agitated. Haila has become. Prana, my mind. Sahite, to bear. Napari, I am unable. Prabhura, of Sri Chaitanya Mahaprabhu. Jai, what? Agya, order. Haya, there is. She Shiridari, I accept that. My mind has become very much agitated and I cannot bear this anxiety. Now everything rests on the permission of your Lordship. I will accept whatever you want to do. Az elmém teljesen megzavarodott, és nem tudom elviselni ezt az izgatottságot. Minden a te engedelmeddel történik, Uram. Elfogadom, bármit is kívánsz. There's no purport here. Itt nincs magyarázat. I'll just read the next verse or two. Elolvasom a következő verset is. Although Sri Chaitanya Mahaprabhu had no desire to leave Vrindavan, he began to speak sweet words just to fulfill the desire of his devotees. Sri Chaitanya Mahaprabhu nem vágyott arra, hogy elhagyja Vrindavan, de hogy teljesítse baktája kívánságát, kedvesen így szólt. This is Balabhadra Bhattacharya speaking. Itt Balabhadra Bhattacharya beszél. He was the one person, one devotee who Chaitanya Mahaprabhu took with him. Ő volt az egyetlen bakta, akit az Úr Chaitanya Mahaprabhu magával vitt. He took him to Vrindavan. Ő vitte el Vrindavanba. And the issue here is that Lord Chaitanya obviously began to draw crowds. És itt az a probléma, hogy az Úr Chaitanya
elkezdett megint tömegeket vonzani. Although there really wasn't much in Vrindavan at that time. Bár akkoriban nem igazán volt sok minden Vrindavanban. Madan Mohan temple had been constructed. Madhya Mohan templomot építették. And Sanatana Goswami was residing there. És Sanatana Goswami ott lakott. And some other temples, some very old. És néhány másik templom voltak, amik nagyon öregek voltak, nagyon régiek. But still, Vrindavan is Vrindavan, and pilgrims would go there, especially during the month of Kartik. De mégis Vrindavan az Vrindavan, és zarándokok el szoktak oda látogatni, főleg Kartik hónapban. Because Kartik is considered to be the best month of the year. Mert a Kartikot tekintik az év legjobb hónapjának. Urja, that's another name. Ez egy másik neve. So, or the month of Damodar. Vagy Damodar hónapja. And Chaitanya Mahaprabhu went just at that time, and he took this Balabhadra Bhattacharya. És az Úr Chaitanya akkor ment oda, és magával vitte ezt a Balabhadra Bhattacharját. So Lord Chaitanya himself was very, very attractive. És az Úr Chaitanya maga nagyon vonzó volt. Aside from the fact that he was like almost 2.5 meters tall. Mindamellett, hogy legalább 2,5 méter magas volt. Wide shoulders and very beautifully built. Széles válla és gyönyörű alkata volt. And his face was very, very beautiful. És nagyon gyönyörű volt az arca. But aside from that, he had a very powerful presence. És mindamellett nagyon erőteljes volt a jelenléte. Thakur Bhaktivinoda says that the bhakti which is accumulated within the heart of a devotee. Bhaktivinoda Thakur azt mondja, hogy az a bhakti, ami összegyűlt egy bakta szívében, that can be felt by other devotees. Azt más bakták érzik. Just like when Vidura came to Hastinapur. Úgy, mint amikor Vidura Hasztinápurba ment. This was after the war. Ez már a háború után volt. All the Kurus were wiped out, and Dhritarashtra was living at the mercy of the Pandavas. A kurukat eltörölték a föld színéről, és Dhritarashtra a pándavák alamizsnáján élt. Anyway, when Yudhishthira Maharaj greeted him, then he said, Bhavad Vidha Bhagavatas Tirtha Bhuta Swayambhivo Tirtha Bhutani Tirtani Svanta Stena Vidavitaha. And basically the message is that wherever you go is a holy place. Amikor Yudhishthira Maharaj üdvözölte, akkor elmondta ezt a verset, aminek a fő üzenete, hogy bárhova is mész, az egy szent hely. Because Tirtha Bhutani Tirtani Svanta, because Krishna is in your heart, so therefore the presence of Krishna transforms everything into Vrindavan. Mert Krishna ott van a szívében, és Krishna jelenléte mindent Vrindavannál változtat. So now you can just imagine, here is the Supreme Lord. Tehát elképzelhetitek, hogy most itt van a legfelsőbb Úr. So what is the presence, the influence that his being in a place has? Mi az a jelenlét, mi az a befolyás, amivel rendelkezik, amikor elmegy egy helyre? Extremely, extremely powerful. Nagyon erőteljes. So devotees, people started to come, oh, I want to get blessings of this sadhu. És akkor a bakták, illetve az emberek elkezdtek jönni, hogy megkapják ennek a szádónak az áldásait. And aside from that, Lord Chaitanya was
also exhibiting some extraordinary symptoms. És emellett az Úr Chaitanya nagyon különleges szimptomákat is mutatott, nyilvánított meg. Just prior to this, he had gone to the bank of Akruragat. Ezelőtt elment Akruragátra a parthoz. Well, it's interesting, the Lord Chaitanya was staying at Akruragat, Érdekes, hogy az Úr Chaitanya Akruragátnál lakott, which is right at the junction of Vrindavan and Mathura. ami közvetlenül Vrindavan és Mathura határán van. So he wasn't exactly residing in Mathura Szóval nem pont lakott and Vrindavan. Vrindavanban. So he was staying there, and then every day he would walk along the Parikrama path to, like for instance, Imlital. Szóval ott lakott, és minden nap a Parikrám úton elment például Imlitalba. And there he would bathe, and he would chant, and then he would come back for lunch. És akkor ott megfürdött, és dzsapázott, és visszatért ebédelni At Akruragat. Akruragáthoz. So this one time Lord Chaitanya came to the Jamuna, and the Jamuna awakened some ecstasy in him, and he just jumped into the river. És egyszer az Úr Chaitanya eljött a Yamunához, és az extázisában csak beleugrott a folyóba. And he just stayed underwater És ott maradt a víz alatt. for a long, long time. Nagyon hosszú ideig. And devotees were obviously concerned. A bakták természetesen aggódtak. And so Balabhadra Bhattacharya jumped in after him and pulled him out. És akkor Balabhadra Bhattacharya utána ugrott és kihúzta. And of course, none of these things, nothing is going to put Lord Chaitanya in danger. In other words, his being in the Jamuna is not a problem. Természetesen ezek a dolgok nem egyik sem veszélyezteti az Úr Chaitanyát, tehát nem probléma, hogy a Yamunában van. Even it's recorded that Gorkishore Das Babaji, on one occasion, he sort of jumped into the Ganga. Még azt is feljegyezték, hogy egy alkalommal Góra Kisordás Babaji beleugrott a Gangászba. And he only came out like a month later. És csak egy hónappal később jött elő. Similarly, Chaitanya Murari, he also used to jump into the Ganga and stay submerged for a long time. Hasonlóan Chaitanya Murari is bele szokott ugrani a Gangászba, és nagyon sokáig ott maradt a víz alá merülve. It's not such an extraordinary thing because even yogis can do this. Ez nem annyira különleges, mert még akár jogik is meg tudják csinálni. Still, there's this dynamic going on that Balabhadra Bhattacharya sometimes thinks of Chaitanya Mahaprabhu as like a human being. Mégis van ez a dinamika, hogy Balabhadra Bhattacharya néha azt gondolja, hogy az Úr Chaitanya egy emberi lény. Sometimes he thinks of him as the Supreme Personality of Godhead. Néha úgy gondol rá, mint az Istenség legfelsőbb személyisége. So this again is sort of a dynamic that's affected by Chaitanya Mahaprabhu's internal potency. Ez megint egy olyan dinamika, amire az Úr Chaitanya Mahaprabhu belső energiája van hatással. And it also affects him. Sometimes Lord Chaitanya thinks that he's an ordinary human. Sometimes he manifests his potencies as the Supreme Lord. És ez rá is hatással van, tehát néha az Úr Chaitanya azt gondolja, hogy egy közönséges emberi lény, néha pedig azt, hogy a legfelsőbb Úr. So, Balabhadra Bhattacharya, it started to weigh on his mind. Szóval Balabhadra Bhattacharya úgy kezdett így az elméjében zavart okozni, vagy úgy. People want appointments with Lord Chaitanya. Hogy az emberek találkozni akartak az Úr Chaitanyával. Some people
wanted to just see him. Voltak, akik csak így látni akarták. Lord Chaitanya was doing all kinds of things, and therefore he was sort of unpredictable. Az Úr Chaitanya mindenféle dolgokat csinált, és megjósolhatatlan volt emiatt. And Balabhadra is the one person who's responsible for him. És Balabhadra az egyetlen személy, aki felelős érte. And meanwhile you have all these devotees in Puri who are waiting for Lord Chaitanya to come back and in one piece. És mindeközben ott van ez a sok bakta Puriban, akik várják, hogy az Úr Chaitanya így egyben érkezzen vissza. So at a certain point now he's saying that my mind has become very agitated and I'm in so much anxiety. És akkor most azt mondja, hogy hát az elmém megzavarodott, és annyi aggodalom zavar. He says, I want to leave Vrindavan and go along the bank of the Ganges. El akarom hagyni Vrindavant és a Ganges partján menni. And then at Prayag we'll bathe in the Ganges. És Prayagnál megfürdünk a Gangesben. It was an excuse. Ez egy kifogás volt. Here's some very extraordinary spiritual event taking place. Itt történik egy nagyon különleges lelki esemény. So let's go there. És akkor menjünk oda. But generally, devotees aren't really interested in all of these spiritual events. Általában a baktákat nem nagyon érdeklik ezek a lelki vagy spirituális rendezvények. Because staying in Vrindavan or Mayapur is so much superior. Mert Vrindavanban vagy Mayapurban maradni annyival magasabb rendű. Just like this year was also Kumbh Mela. Mert idén is volt Kumbh Mela. Some devotees from Mayapur, they were going to Kumbh Mela. Voltak bakták Mayapurból, akik elmentek Kumbh Melára. So they asked him, well, are you going to go to Kumbh Mela? És akkor miért mentek Kumbh Melára? Because it said that if you bathe at the right time, you get liberation. Mert azt mondják, hogy ha megfelelő időben megfürdesz, akkor felszabadulsz. Who cares about liberation? Actually, we're not even supposed to be interested in liberation, the quality of a devotee. De kit érdekel a felszabadulás? Igazából minket nem is kéne, hogy érdekeljen a felszabadulás, ez egy baktának az egyik tulajdonsága. And here's Sridhar Mayapur, where you get love of God. És itt van Sridhar Mayapur, ahol megkapod az Isten szeretetet. So why should I go somewhere else? Szóval miért mennék máshova? So Narottam Das Thakur, he's singing like that this going to holy places, the benefit you get is the hardship that you took to get there. Szóval Narottam Das Thakur azt énekli, hogy a szent helyekre való látogatásnak az áldása az a nehézség, amibe került, hogy oda juss. So if you walk a long distance, szóval, hogyha messzire elsétálsz, because historically people would walk to holy places. Mert hagyományosan, történelmileg az emberek sétáltak a szent helyekre. I mean, here there's no airplanes, no trains, and no cars. Nincsenek repülőgépek, nincsenek vonatok és autók. So you go by boat along the river. Vagy hajóval mész egy folyón. You either walk, vagy sétálsz, or you go by bullock cart. vagy pedig ökrös szekérrel mész, vagy ökrös szekérrel mész. And if you walk, you lose a lot of weight. Ha pedig sétálsz, akkor sokat fogysz. So that's the benefit. Szóval ez az áldás. That's the benefit of going to these holy places. In Kali Yuga, they have no strength. Tehát, hogy ez a szent helyekre való látogatásnak az áldása, a Kali Jugában nincs erejük. Even Acharyas state that even Vrindavan actually becomes covered, and therefore its potency also is becoming increasingly difficult to access. Az ácsáriák azt mondják, hogy még Vrindavan és befedetté válik, és egyre nehezebb hozzáférni a potenciáljához.
So Sridham Mayapur is the Dham for this age. Szóval ennek a kornak Sridham Mayapur a dámja. So now he wants to go back to Jagannath Puri. Most vissza akar menni Jagannath Puriba. And he says, I mean, you were just listening to Shruti Kirti Prabhu. Most hallgattátok Shruta Kirti Prabhut. And he told you of he was talking about Srila Prabhupada. És beszélt Srila Prabhupádról. But he was also telling you the experiences of a servant. De egy szolga tapasztalatairól is beszélt. Experiences of the servant of a servant. A szolga szolgájának a tapasztalatairól. So it's not easy. Nem könnyű. And here we're having the experience of a servant of the Supreme Lord. És itt most a legfelsőbb Úr egy szolgájának a tapasztalatairól olvasunk. So he says, I can't bear it, it's too much. Azt mondja, hogy nem bírom ki, ez már túl sok. But then he gives a caveat. De aztán he gives A qualifier. Ja, de aztán ezt minősíti, egy minőségjelzőt hozzátesz. But everything rests on the permission of your lordship. I will accept whatever you want to do. Hogy minden a te engedélyettől függ, elfogadom, amit mondasz. So he's saying, I really can't stand it, but ultimately it's up to you. Szóval azt mondja, hogy hát nem bírom elviselni, de végül is tőled függ. So when Srila Prabhupada, with the months that Prabhupada was preparing to leave his body, Azokban a hónapokban, amikor Srila Prabhupád készült elhagyni a testét, devotees asked him, well, Prabhupada, how should we pray to Krishna for you to stay? és akkor a bakták megkérdezték, hogy Prabhupád, hogyan imádkozzunk Krishnához, hogy megkérjük, hogy itt maradj. So we had a very similar type of prayer. Egy nagyon hasonló imánk volt. And Prabhupada said, my dear Lord, if you so desire, please let Srila Prabhupada stay. Please save Srila Prabhupada. Prabhupád azt mondta, hogy kedves Uram, ha az a vágyad, akkor hagyj maradjon itt Srila Prabhupád. Kérlek, ments meg Srila Prabhupádot. So it was obvious that all devotees wanted Srila Prabhupada to stay with us. Nyilvánvaló volt, hogy minden bakta azt akarta, hogy Srila Prabhupád velünk maradjon. It was sort of inconceivable that Prabhupada could leave the world. Felfoghatatlan volt az, hogy Prabhupád elhagyja a világot. Never thought of things like that. Soha nem gondoltunk What ilyesmire. to speak of at such a young age? Nem is beszélve ilyen fiatalon. He's 82 years old. 82 éves volt. For someone who lived the way Srila Prabhupada lived, it was young. Olyas valaki számára, aki úgy élt, ahogy Srila Prabhupád, ez fiatalnak számít. Leading a sinless life. Bűntelen életet folytatott. So, when we want something from Krishna, Amikor akarunk valamit Krishnától, the devotees don't usually want something. és a bakták általában nem akarnak semmit, But anyabilasita. But sometimes they may. de anyábilász ita, tehát néha előfordulhat. Then it should be very clear that ultimately it's up to Krishna whether he wants to fulfill my request. Nagyon világos kell, hogy legyen, hogy végül is Krishnától függ, hogy beteljesíti a vágyamat. So devotees must always do the same thing if you so desire. Szóval a baktáknak is mindig ugyanezt kell tenniük, hogy hozzámondják, hogy ha az a vágyad, vagy ha szeretnéd. Now everything rests on your permission. Minden a te engedelmeddel történik. So this is the mood of a devotee. Ez egy bakta hangulata. Now what does Lord Chaitanya reply? És akkor mit válaszol az Úr Chaitanya? Chaitanya Mahaprabhu said, you have brought me here to show me Vrindavan. I am very much indebted to you, and I shall not be able to repay this debt.
Az Úr Chaitanya azt mondta, elhoztál ide, hogy megmutasd nekem Vrindavant. Nagyon leköteleztél vele, és sohasem leszek képes visszafizetni ezt az adósságot. Whatever you desire, I must do. Wherever you take me, I shall go. Bármit kívánsz, meg kell tennem, és bárhova viszel, oda megyek. So the devotee is saying, whatever you want. Szóval a bakta azt mondja, hogy amit te akarsz. And Krishna is also saying, well, whatever you want, that must happen. És Krishna is azt mondja a baktának, hogy hát bármit akarsz, az kell, hogy történjen. And why is that? És miért van ez? Because one of 64 qualities of Krishna is that he's very grateful. Azért, mert Krishna 64 tulajdonságának az egyike, hogy nagyon hálás. So he's very grateful for even a little service, what to speak of a lot of service. Nagyon parányi szolgálatért is nagyon hálás, nem is beszélve sok szolgálatról. And more than we can actually even comprehend or appreciate. Jobban, mint amennyire azt fel tudjuk fogni, vagy amennyire értékelni tudjuk. Because, you know, Krishna's experience is so much greater than any of ours. Mert Krishna tapasztalata az annyival hatalmasabb, mint bármelyikünké. So when he's grateful, he's really grateful. Szóval amikor hálás, akkor igazán hálás. In Chaitanya Charitamrita we have times when Lord Chaitanya says that to his devotee. A Chaitanya Charitamritában vannak olyan helyek, ahol az Úr Chaitanya azt mondja a baktájának. He says that, you know, I belong to you and you can sell me in the marketplace. Hogy én hozzád tartozom és eladhatsz a piacon. Now I don't know if slave trade was popular 500 years ago. Nem tudom, hogy 500 évvel ezelőtt népszerű volt a rabszolgaság. Especially in a market. Főleg a piacon. Slavery was there in Vedic culture. A rabszolgaság ott volt a védikus kultúrában. But slaves were nicely dealt with. De jól bántak a rabszolgákkal. But in any case, Chaitanya Mahaprabhu is speaking like this, and he's making this gesture. You can just sell me. Whatever you want to do with me, I'll just accept. Minden esetre az Úr Chaitanya így beszél, hogy hát csak eladhatsz, bármit is akarsz tenni velem, én elfogadom. So, such a wonderful exchange or a reciprocation between the devotee and the Lord. Ez egy olyan csodálatos viszonzása az Úr és a baktája között. And it's important for us to study these qualities that Rupa Goswami lists in Bhakti Rasamrita Sindhu. És fontos, hogy tanulmányozzuk ezeket a tulajdonságokat, amiket a Rupa Goswami felsorol a Bhakti Rasamrita Sindhuban. Because you get reassured. Mert így bizonyosságot nyersz. That service never goes in vain. Hogy a szolgálat soha nincs hiába. And Krishna is also that he looks at, unless you're committing some offense to Vaishnavas, he only looks at good qualities. Yes, he only looks at the good, he doesn't look at the bad. És ha csak nem követsz el sértést a vaisnavák ellen, akkor Krishna csak a jó tulajdonságokat, csak a jót nézi, nem nézi a rosszat. What's that quality called? Hogy hívják ezt a tulajdonságot? Bhavagrahi Janardana. Bhavagrahi Janardana. He only looks at good qualities, he doesn't look at the defects. Ugye csak a jó tulajdonságokat nézi, nem veszi figyelembe a hibákat. What to speak of in Chaitanya, from Chaitanya Mahaprabhu in Kali Yuga, where this is Kala Dosha Nidhiraja, this is an ocean of bad qualities. Nem is beszélve az Úr Chaitanya Mahaprabhuról a Kali Jugában, ami a rossz tulajdonságok óceánja. We cannot even imagine
how bad Kali Yuga is. Igazából mi el sem tudjuk képzelni, hogy milyen rossz a Kali Yuga. By just comparison to how people lived in the previous age. Csak azzal összehasonlítva, hogy éltek az emberek az előző korban. What to speak of Satya Yuga? Nem is beszélve a Satya Yugáról. Because we're conditioned. Mert feltételekhez vagyunk kötve. This is natural, it's not so bad. Hát ez természetes, nem olyan rossz. But it's really bad. De nagyon rossz. Still, Krishna doesn't pay attention. De Krishna nem figyel oda erre. Devotee is very surrendered, and then Krishna becomes surrendered. A bakta nagyon meghódolt, és akkor Krishna is meghódol. Jejitamam prapadyanti tamstataiva bhajami aham. Krishna says, according Jejitamam prapadyanti, according to how you surrender to me, to that degree, bhajami aham, I worship that devotee. That's what bhajami means. Hogy a Krishna azt mondja, hogy annak mértékében, amennyire te meghódolsz nekem, én olyan mértékben imádom a baktámat. Tehát a bhajami az imádni ezt jelenti. So now Lord Chaitanya says, all right, I'll leave Vrindavan. És akkor az Úr Chaitanya mondja, hogy jó, hát akkor elhagyom Vrindavant. Certainly Lord Chaitanya was very happy being there. Biztos, hogy az Úr Chaitanya nagyon boldog volt, hogy ott lehet. But that's what love is. De ez a szeretet. Love is, what does the beloved want? A szeretet az az, hogy mit akar az, akit én szeretek. Just want to satisfy the desires of the beloved. Csak elégedetté akarom tenni, teljesíteni akarom az általam szeretett személy vágyait. If it gives me pain, ha ez fájdalmat okoz, sometimes, especially now we're talking about New Rajadam, néha, főleg most új Rajadamról beszélünk, sometimes devotees, they sort of write me a letter saying that they're leaving New Rajadam. Írnak nekem a bakták, hogy elhagyják új Rajadamot. It's too austere, they're stressed out, and it's just, you know, very difficult. Túl lemondott, nagyon stresszelnek, vagy pedig egyszerűen túl nehéz. And recently I just wrote back, I said, well, my whole life has been austerity and stress and dealing with all kinds of problems. És most nemrég visszaírtam, hogy hát az egész életem lemondás volt, és stressz, és hogy mindenféle problémákkal kellett foglalkoznom. But why do we do it? Miért csináltam? If you love someone, if you love, well, Prabhupada wanted it, so, and if you want it, then I'll do it. Hogyha szeretsz valakit, hogyha Prabhupád ezt akarta, ha ő akarta, akkor megcsinálom. This life, a devotee's life, is not about how I can have comfortable life. Ez az élet, egy bakta élete nem arról szól, hogy hogyan legyen kényelmes az életem. It's about how I can facilitate fulfilling the desires of the Acharya, of Chaitanya Mahaprabhu. Hanem, hogy hogyan tudom segíteni az Acharya, az Úr Chaitanya Mahaprabhu vágyának a beteljesülését. And I'm just a puppet. És én csak egy báb vagyok. So that's love. Ez a szeretet. Love isn't speaking all kinds of things and so on. Love is is just caring about the desire of the beloved. A szeretet nem az, hogy mindenféle dolgokról beszélünk, hanem az, hogy teljesítjük annak a vágyait, akit szeretünk. So then Kaviraj Goswami says that, how does it go, the verse? Kaviraj Goswami azt mondja, love is to satisfy the senses. Atman niripriti vancha tori bole kam.
Krishnandiri Priti Atidari Premanam. So it's going to take a long time just to attain love just by sitting somewhere and chanting Hare Krishna. Sokáig fog tartani, hogy elérjük a szeretetet csak azáltal, hogy ülünk valahol és énekeljük a Hare Krishnát. But by practicing, because it's practice, by practicing this mood, then we get to actually know what it is that real love is about. De azáltal, hogy gyakoroljuk ezt a hangulatot, akkor megtanuljuk, hogy miről szól az igazi szeretet. Arjuna didn't want to fight. Arjuna nem akart harcolni. Now, was it the Bhagavad Gita that convinced him to fight? A Bhagavad Gita győzte meg arról, hogy harcoljon? No. It was he loved Krishna. Nem. Ő szerette Krishnát. After all of this, and after all of his arguments, Krishna still said, fight. És mindezek után, és az összes érve után még mindig Krishna azt mondta, hogy harcolj. So, if that's what he wants, then that's what I'll do. Szóval hát, ha ezt szeretné, akkor ezt csinálni. So here we see the same thing, the bond of love between Krishna and the devotee and Krishna. Tehát itt ugyanez van a szeretet köteléke Krishna és a bakta és Krishna között. It's not what's called a one-way street. Ez nem egy egyirányú utca. It's not that you just give it. You do anything for Krishna and he'll do anything for you. Hanem te megteszel bármit Krishnáért, és ő is bármit megtesz érted. He'll drive your chariot, he'll take the dust from your feet, he'll do anything. Vezetni fogja a szekeredet, és venni fogja a lábadnak a porát, bármit meg fog tenni. Because that's what love is about. Mert erről szól a szeretet. And as we practice this principle of love, then ultimately it also comes. És hogyha gyakoroljuk a szeretetnek ezt az elvét, akkor el is fog jönni. By Krishna's mercy. Krishna kegyéből. Okay, so you're on verse 155 and can continue that next week. A 155-ös vers lesz a következő, ezzel folytatjuk. Thank you very much. Jai Srila Prabhupada ki jai, Sri Chaitanya Charitamrita ki jai, Jai Nitai Gaura Premanandi.